Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Én készültem egy olyan témával, igazából képességfejlesztéshez tartozik. Tehát ahhoz a témához. Jó, tehát az oktatási rendszer a társadalmi máz fontos része. Az oktatási rendszer feladata, hogy kezelhetővé tegye az embereket. Az oktatás célja, hogy tekintélyelvűségre neveljen. Egyébként az oktatásnak nincs más célja. Nem azt akarom ezzel mondani, hogy nyugati vagy a keleti oktatási rendszer tananyaga teljes egészében hazugságokból áll, mert ez nem volna igaz. Azt azonban bátran ki tudom jelenteni, hogy az oktatási rendszer fő feladata, hogy kezelhetővé tegye a tanulókat. És ezáltal éri el, hogy elhitet velünk néhány alapvető hazugságot az oktatási rendszer. A tanulás modern meghatározása tökéletesen materialista, és leginkább a hipnózisra emlékeztet, ha végig gondoljuk ezt. A tanulás feltételes reflex kialakítása. Tehát ez azt jelenti, hogy azt súlykolják, hogy a tanuló adott kérdésre, és nyilván ezt kezdetben kérdéssel vagy kéréssel fejezik ki, ez ugye mivel van egy reaktív elméje a tanulónak, a gyereknek, a diáknak, ezért ugye felnőttként a reaktív elméje fog szépen emlékezni ezekre a dolgokra. Tehát ugye az iskolában kérdést tesznek fel, és ugye ez felnőttként majd különböző inger éri az egyéneket, és az lenne a célja ugye a tanulásnak, hogy a kérésekre, amit az iskolában csinálnak, mindig előre meghatározott reakciót, illetve választ ugye adjon az illető. Nem tudom, mennyire értitek, mit mondok. Tehát az iskolában megtanítják azt, hogyha kérdeznek, vagy kérnek, akkor arra meghatározott választ adjon a diák. Ez az életben majd úgy működik, tehát bebetonozzák ezt a gyereknek a fejébe, és felnőttként ez úgy működik, hogyha bizonyos inger éri az illetőt, akkor bizonyos reakciója legyen erre a dologra annak az illetőnek. Nem tudom, világos-e? Ma az iskolákban hazugságokat és jelentéktelen igazságokat súlykolnak az emberekbe. Jelentéktelen igazságokat, hiszen azok semmivel sem teszik könnyebbé az életet. Tehát ha megnézed, mennyivel lesz könnyebb annak az élete, aki iskolában tanul. Az iskola után, vagy az iskola alatt. Sőt, a szakmai képzés ugye egy kicsit más alapra tartozik, mint az általános képzés, de a szakmai képzés tekintetében is a tananyag jó része hamis, ha végig gondoljátok. Jó, tehát a szakmai képzés az más ebben a kérdésben, más, mint az általános képzés, de ott is a tananyag jó része hamis. Az igazságok pedig vagy jelentéktelenek, vagy kizárólag szakmai feladatok végrehajtásához nyújtanak segítséget. Tehát, hogyha valaki szakmát tanul, ott is tanulunk egy csomó olyan dolgot, amit nem tudunk használni, meg nem fogunk használni, meg tudjuk jól, hogy sose fogjuk használni, és amit hasznosan tanulunk, igazából az se az élettel kapcsolatos feladatok végrehajtására ad megoldást, hanem egyszerűen csak szakmai feladatok végrehajtására. Tehát aki már próbált egy szakmát iskolában megtanulni, az tudja, hogy nem lehet az iskola évek után, még hosszú-hosszú évekre van szükség ahhoz, hogy az ember tényleg belejöjjön a választott mestersége gyakorlásába. Tehát nem lehet az iskolában szakmát megtanulni. Nem így van? Én most megkérdőjelezem ezzel kapcsolatban ugye a főiskolák és az egyetemek tudásátadását is. Na most egy főiskolát végzett felnőtt, vagy egy egyetemet végzett felnőtt mennyivel van jobb helyzetben, mint mondjuk egy középiskolát végzett, akár szakmát tanult diák. Hát van egy tapasztalat ezzel kapcsolatban, tehát régen 12-14 éves kortól a gyerekeket befogták dolgozni. Tehát, hogyha 12-14 éves korban a gyereket nem fogják be dolgozni, és utána nem kezd el dolgozni folyamatosan, tehát rendszeresen valamilyen tevékenységet munkaszerűen nem csinál,
akkor én arra kíváncsi vagyok, hogy aki ilyen 20-22, akárhány, 24, 26, 28 éves korában kezd el dolgozni, az mennyire fogja szeretni a munkát. Na most én mondok erre nektek egy példát, ugye én a nagyobbik fiamat befogtam 12 éves korba, meg a kicsit is. De most beszélek a nagyobbikról. Ugye a nagyobbikat elkezdtem dolgozni vele 12 éves kortól, mondjuk ő könnyebben volt kezelhető, mert nem tanúsított nagy ellenállást a munkától, és a mai napig is lehet vele dolgozni bármilyen téren. És magától is dolgozik, tehát nem kell mindig noszogatni, hogy dolgozzon. Na most a kisebbnél már más volt a helyzet, ugyanis a kisebb az egy ilyen kicsit mapacsabb volt, tehát ő nagyon nem akart dolgozni, amikor munkára akartuk késztetni az édesanyjával, és hát ez komoly viták, harcok árán sikerült azt elérni, hogy mindig kijöjjön, vagy segítsen a munkákba. Na most már eljutottunk oda, hogy bármit egy szóra csinál, és magától is észrevesz dolgokat, és magától is csinál dolgokat. Most, ha egy 12-14 évessel ugye nehéz ezt elérni, ugye mert a kicsinél nehezebb volt, akkor mi van a nagyokkal? Tehát aki már nem 20, nem 22, hanem még több akár. Hát minél később fognak valakit munkára, annál nehezebb. Na most gondolj bele, mondjuk aki egy olyan lakásban nő föl, ami bérház, tehát úgy bérház, hogy társasház, ahol nincs se udvar, se semmi, maximum takarítás. Na most ezzel kapcsolatban megint mondok egy másik tapasztalatot. Ott van például az én apám. Ő gyakorlatilag ugye egy szobakonyhában nőtt föl, benne a 8. kerületben, egy ilyen bérházban, ilyen kétszintes bérházban, ilyen belső udvaros, gangos házban. És addig, míg nem nősült meg, addig, hát anyám állítása szerint mondjuk még 20 kilót sem emelt meg életében. Tehát gyakorlatilag sose végzett igazából fizikai munkát. Tehát addig, míg el nem helyezkedett, hát mondjuk lehet, hogy nem 20 éves koráig, hanem 18, tehát 18 éves koráig, míg el nem helyezkedett munkába ugye az iskola után, semmilyen munkát nem végzett. Hát ezért olyan nagyon dolgozni nem szeretett, csak muszájból dolgozott, de amint befejezte a munkáját a munkaidőben, mert ugye azt muszáj volt elvégeznie, őt nem lehetett este 4 óra vagy délután 4 óra után semmilyen munkára rávenni egész életében. Tehát nem volt egy dolgos ember. Na anyámat viszont már 10 éves korában befogták dolgozni, na hát nála ilyen probléma nem volt. Jó, úgyhogy ez csak úgy eszembe jutott példaként, hogy mennyit jelent ez. Jó, tehát ott tartottunk, hogy a tananyagok jó része hamis, az igazságok pedig vagy jelentéktelenek, vagy kizárólag a szakmai feladatok végrehajtásához nyújtanak segítséget. Aki már próbált egy szakmát iskolában megtanulni, az tudja, hogy nem lehet megtanulni. Az iskolaévek után még hosszú évekre van szükség ahhoz, hogy az ember tényleg belejöjjön a választott mestersége gyakorlásába. Tehát a Föld majdnem minden országában hivatalosan elfogadja.